Szevasztok! Sziasztok! Visszatértünk. Vissza bizony, ez itt az új stúdió. Hát igazándiból Ez a régi stúdió. csak megújult. Hát, beraktunk 2 lámpát, ez kamu az egész. Amit egyébként a Mikrotikra nyúltunk. De őszinték vagyunk, tényleg a Mikrotiktől inspirálódtunk, viszont a Mikrotik előtt kezdtünk el forgatni néhány évvel, úgyhogy mondhatnánk azt is, hogy ők meg belünk inspirálódtak, bár ez egy kicsit nagyképű lenne. Mindenesetre köszönjük szépen a Mikrotiknak a tippet, mert nagyon jól néznek ki ezek az RGB-s ledek, szerintünk, aztán majd eldöntöttük, hogy így van, ráadásul hangoltunk hozzá néhány új pólót is. Bizony, meg lesznek új kameraállásaink, meg nagylátó, meg kislátó, mert egy kicsit dinamikusabbá akartuk tenni, mert nagyon statikus volt. Új asztal, igen, tényleg az is jött. Szóval egy kicsit dinamikusabbá akartuk tenni ezt az egészet, mert kicsit ilyen beülős és volt. Na ezen egy picit próbálunk színezni. Ez bármit is. Hát monoton volt. Úgyhogy földobtuk, reméljük, hogy nektek is fog tetszeni. Jön egy csomó új tartalom. Például újra kezdjük a Wi-Fi tesztet, ami nagyon nagy sikernek örvendett itt a tavalyi évad során. 3 AP-val kezdünk. Az egyik a Unify Professional, a másik a Cambiumnak az aktuális Wi-Fi 6E-s AP-ja, és azon kívül még lesz a Mikrotiket behúztuk, azt tudom, az utolsó AP-t, bár az csak egy AC-s AP, és ezeket fogjuk ugyanazon környezetben tesztelni, tehát a mi Access Point-os irodánkban, elnézést kérek, lesz range test, meg lesz úgynevezett MoMIMO teszt, szóval a szokásos legutóbbi forma alapján. Jönnek esettanulmányok. Igen, lesz egy lorás esettanulmányunk. Lehet, hogy lesz még egy másik is. Egy passzív hálózatos, hiszen még dolgozunk, ez még nem biztos, de azért egy ilyen kis sneak peeknek elmondhatjuk. Minden esetre dolgozunk önmagában azon is, hogy bizonyos időközönként esettanulmányokkal is szolgáljunk, mert a korábbi években is ez működött, és jól működött. Igen. Holott egyébként természetesen nagyon mély műszaki tartalmakat itt nem szoktunk megosztani, de ha kérdéseket generál értem ez alatt az esettanulmányt, akkor viszont lehet hozzánk fordulni, és akkor mélyebb műszaki tartalmakat is tudunk hozzáfűzni. És hát természetesen az eddig jól megszokott egyéb tartalmaink is ismét fognak jelentkezni. Heti rendszerességgel tervezzük. Bizony lesznek mikrotikes, szétszerelős videóink, lesznek Ubiquiti-s, Unify-os, egyebek, Fixed Wireless, Wi-Fi, minden switching, routing, Mikrotik OS, mindenről szokásosan lesz szó. Így van. Köszönjük szépen a türelmeteket. Kicsit hosszabbra nyúlt a szünet, azt hiszem, mint ahogy terveztük, de higgyétek el, hogy megérte várni, mert egy sokkal minőségibb tartalommal jelentkezünk. Nézzetek minket, iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem tettétek meg, kommenteljetek, lájkoljatok, diszlájkoljatok. Jövő héten találkozunk az első tartalommal. Sziasztok! Peace!